Magadnak generálod a hadságokat. Tudom, te velük generálod a hadságokat. Zoli. Megütöttek valamikor? Igen, megütötték a Laikó. Nem tudom, így jelenleg azt megfogod. Én minden meg. Akkor itt a Laikó kiállja, meg oda vegyek, hogy nem megyünk, és jön is jár. Menjjel, lehal. Hogy nem hallgató. Ajj! Mindegy, ne hallják. Meghallják a csalásos. Ott jártam őket, lehet. Ott jártam, tényleg ott vagyok. Ó, nem vegyék ki, és se úgy. Figyelj, nem bánt. Zoli, nem bánt. Csak jót akar neked, Zoli. Nem. Zolika, csak jót akar neked. Igen. Zoli, csak jót akar neked mindenki, nem vetted észre? Én is csak jót akartam. A Barni is csak jót akartam. Hoztam neked, az a full laptopos víz, az kurva ideg. Ennél a víz a világban ilyen jó. Zoli, mindenki neked akar, csak jó. Zoli, egyet árulja nekem, volt valamit ilyen kép? Biztos? Nézzük. Nézzük, minden verekedés jön. Nem, baj, hajőséggel lesz. Hogy verekedésesek, akkor mi is? Akkor vagy hogy fogjuk? Ez egy bam. Vagy ide Ne fogja, sértetlek. vagy ide fogja kijönni, ugye? Akkor én úgy fogom nézni, hogy egy mobilfizetőket. Hát most én nézem, mit csinálnak ezek. Kikapnak. De ezt nem tudom, miért nem büntettek rendőrök? Megyek oda a rendőrre. És hát miért nem büntettek rendőrök este? Azért, mert semmire nem jók a rendőrök igazából. Mindig ott vannak, ahol nem kéne. Ahol kéne, ott meg sosem. És itt kéne Ahol baj jegyet. van, soha nincsenek a rendőrök. Itt kéne jegyük, bam, mindenki sétlőle. Itt minden nap itt kéne, hogy legyenek. Nem, így kaptam, hogy kell csinálni. Oda Minden kéne nap menni. itt izé volt, nem? Ja, menjenek a csömbbe. Akkor nagyon meghallják. Ez már most már ezért. Most már elbújja. Nem? Nézd ki a fajlod, megvárjuk. Azt meg azért élhetünk aggódom, hogy van